Az Országos Rendőrfőkapitányság és a Nemzeti Bűnmegelőzési Tanács hozott létre egy digitális tájékoztató anyagot, melyet a Dunakeszi Rendőrkapitányság illetékes területéhez tartozó valamennyi általános és középiskolában egy előadás keretében ismertettek a szülőkkel a kapitányság munkatársai. Az első ilyen előadást Varga Rita rendőrhadnagy a Dunakeszi Krisztus Király Katolikus Általános Iskolában tartotta. A sorozat befejeződött, ezért készítettünk egy anyagot, melyben az előadást rövidítve, a lényeget kiemelve teszünk közzé, hogy eljuthasson minden érdeklődőhöz, gyermeket nevelő szülőhöz. Jó napot kívánok, köszöntöm a kedves nézőket! Az Országos Rendőrfőkapitányság és a Nemzeti Bűnmegelőzési Tanács közösen hozott létre egy drogprevenciós PPT-t, melyet ezúton mutatok be önöknek. Ezen a dián egy felmérés látható, melyből kettő sort emelnék ki. Az egyik az a középső sor, mely taglalja, hogy a diákoknak közel 40%-a volt már legalább életében egyszer részeg, illetve az alatta lévő sor, mely azt mutatja, hogy a 9. és 11. évfolyamos tanulók 17%-a kipróbálta már egyszer a marihuánát. Ez a felmérés, ez Magyarországon történt, 197 iskolában, 137 osztályban, és 5-től 11. osztályos tanulók körében végezték el. Én azt gondolom, hogy ezek a számok azért sokat mondóak, és ezért is fontos erről a témáról beszélnünk. Gondolom azt már sokan tudják, hogy a kormány meghirdette a Delta cselekvési programtervet, melyben a hatóság feladatkörébe utalta a kábítószerbűnözés felszámolását, és ennek kapcsán kérte a Belügyminisztérium, hogy valamennyi iskolás gyermek szüleinek tartsunk drogprevenciós előadást. Mi is a drog? Valójában én gyermekeknek szoktam bűnmegelőzési előadásokat tartani, és hogyha a drogprevencióról van szó, nekik is mindig azt szoktam mondani, hogy hát akkor kezdjük azzal, hogy egy kis matematika órát tartunk, ettől mindig megijednek a gyermekek, nem komoly matematikáról van szó, halmazok, hiszen úgy kell elképzelni, hogy van egy nagy halmaz, ami a drog halmaza, és azon belül van egy kisebb halmaz, ami a kábítószer halmaza. Ezért így könnyen megjegyzik a diákok is, hogy minden kábítószer drognak minősül, de nem minden drog minősül kábítószernek. Tehát elmondhatjuk, hogy minden drognak számít, ami a szervezet lelki és testi folyamataiba változást okoz, és azok függőséghez vezetnek. Tehát ilyen szempontból ugyanúgy drognak számít az alkohol, a dohányzás, de akár az energiaitalok, a kávé, a csokoládé, és meg annyi olyan szer, amely hatással van a szervezetünkre. Jobb oldalon pedig ugye a illegális drogokat láthatjuk, amelyek kábítószerek a teljesség igénye nélkül. Hogy mik lehetnek az okok a háttérben? Én úgy gondolom, hogy amik a dián láthatóak problémák, azoknak mindegyike igaz lehet, azonban a legtöbb esetben talán az utolsó dia az, ami jellemző a fiatalkorú elkövetőkre, mely a kíváncsiság és a csordaszellem, hiszen ha egy baráti társaságban felüti a fejét kábítószer, akkor sok esetben a fiatalok azért próbálják ki, mert úgy gondolják, hogy nem szeretnének lemaradni, nem szeretnének kimaradni, és nem szeretnék, hogy ezáltal a társaságból kinézve legyenek. Ezért tartom nagyon fontosnak, hogy a szülők beszélgessenek otthon a gyermekekkel a drogokról, illetve ugye a pedagógusok is ezt megteszik sok foglalkozás keretén belül, és mi is próbálunk jelen lenni valamennyi középiskolában és általános iskolában, és minél több drogprevenciós előadást megtartani számukra. Ez a dia azt mutatja, hogy milyen típusú kábítószerek vannak jelen. Ugye 3 csoportra oszthatóak, vannak a stimulánsok, amik abszolút egy felgyorsított állapotot idéznek elő, gyorsul a szívverés, növekszik a vérnyomás. Vannak a depresszánsok, nyugtatók, melyek abszolút az ellazulást, a lelassulást, az álmosságot idézik elő, illetve vannak a halucinogének, amikor olyan dolgokat érez a fogyasztó, amely nem valóságos, tehát beképzel magának, ez túlzott aktivitást jelent, beszédességet, illetve ugye testi jelként mondjuk a pupilla tágulás is ide vezethető.
Ugye, mint korábban említettem, a drog az olyan szer, amely mindenképpen függőséghez vezethet, és sok esetben csak úgy gondolják, hogy egy alkalommal kipróbálják, még egy alkalommal nem okoz semmilyen testi és lelki függés nekik, ezért tovább mennek, de ez egy tévhit, hiszen a drogok, mint említettem, mindenképpen függőséghez vezetnek, és ennek különböző viselkedési és kémiai függőségi jelei vannak. Ugye lehetséges hatások kábítószerfogyasztásnál, én azt gondolom, hogy magáért beszél a kiemelt szavaknak a súlya, hiszen elmondhatjuk, hogy sok esetben vezet a kábítószerfogyasztás levert lelkiállapothoz, tehát depresszióhoz, és sajnálatos módon ennek a következménye öngyilkossági kísérlet, mely sok esetben befejezett öngyilkossági kísérlet lesz, ami azt jelenti, hogy halállal végződik. Ezért azt gondolom, hogy közös ügyünk nekünk, szülőknek, a rendőrhatóságnak és a pedagógusoknak összefognunk, és a gyermekeket kellőképpen felvilágosítani arról, hogy a kábítószernek milyen káros hatásai vannak. Miért is veszélyes? Nagyon fontos azt tudniuk, és elmondani nekik, hogy nem minden kábítószer hat egyformán mindenkire. Tehát azért, mert hogyha valaki elszív például egy füves cigarettát, és fél órán keresztül a hasát fogja és nevet, a másik egyénnek lehet, hogy már az első alkalommal a füves cigarettától is komoly pánikbetegség alakul ki, melyből nagyon nehéz, csak szakemberek által lehet kijönni. Illetve a szintetikus drogokról, kábítószerekről nem is beszélve, hiszen ott teljesen más hatóanyaga van minden egyes tablettának. Ugye nagy többségében a szintetikus kábítószereket kábítószerfogyasztók állítják elő, akik akár lehet, hogy éppen kábítószer hatása alatt végzik ezt. Tehát nem mindegy, hogy miből mennyi kerül az adott tablettába, melyik hatóanyagból tesznek bele egy kicsivel többet, annál már az első alkalom is halálos kimenetelű lehet. Én azt gondolom, hogy rendőrként fontos kiemelnem, hogy aki kapcsolatba kerül a kábítószerrel, az egyértelműen kapcsolatba kerül a bűnözéssel is, hiszen Magyarország büntető törvénykönyve, a 2011. évi 100-as törvény kimondja, hogy mind a kábítószer fogyasztás, mind a kábítószer kereskedelem bűncselekménynek számít. És ezt szeretném elmondani, hiszen az előadásaim során mind a diákok körében, mind most a szülők körében minden alkalommal végeztem egy kis felmérést, hogy ki az, aki tudja, hogy hány éves kortól büntethető a kábítószerfogyasztás Magyarországon, és meg kell, hogy mondjam, hogy egyformán vizsgáztak a diákok és a szülők, nem volt sehol sem egyöntetű helyes válasz, hanem több lehetőséget mondtak mindig, a 12-től egészen a 18 éves korig elhangzott minden válasz, a helyes válasz pedig a 14 év, tehát ha valaki betölti a 14. életévét és kábítószert fogyaszt, akkor bűncselekményt követel, és ugyanolyan elbírálás alá esik, mint bármely más felnőtt személy. Ugye a szülők azok, akik a legjobban ismerik a gyermeküket, én azt gondolom, hogy önöknek kell legjobban észrevenni gyermekükben a változást. Néhány fontos momentum jelenik meg a táblán, ami arra adhat okot, hogy aggódnunk kell, és jobban oda kell figyelnünk gyermekünkre. Ilyen ez például, hogyha szélsőséges érzelmi ingadozásai vannak, hogyha titkolózik, ha új barátai lesznek, és azt nem akarja nekünk bemutatni, hogyha a hiányzások megszaporodnak, hogyha árulkodó tárgyak vannak ugye a szobában, illetve hogyha minden áron bulizni akar menni, ezek adhatnak arra okot, hogy gyanakodjunk. De megjelenik a PPT-n az is, hogyha a gyermek fáradt, kedvetlen, sokat alszik. Én azt gondolom, hogy nem minden esetben kell a szülőknek a legrosszabbra gondolnia és elkeseredni, hiszen én úgy gondolom, hogy a középiskolások, akik Z-generációs fiatalok, illetve ugye az általános iskola felsős korosztály, akik alfa generáció, én úgy gondolom, hogy kiskamaszokról, illetve kamaszokról beszélhetünk, és ez egy életkori sajátosság is, hogy az alvásigény megnövekszik, illetve az is, hogy esetleg többet szeretne találkozni a barátaival. Én úgy gondolom, hogy ha a megszokottól nagyon eltérő a viselkedés, és a szülő érzi azt, hogy itt valami furcsaság történik, nagyon-nagyon eltérő, hirtelen megváltozik,
akkor érdemes arra gondolni, hogy valami gond van, és akkor érdemes jobban kontroll alatt tartani a gyermeket, és figyelni arra, hogy kikkel tölti a szabadidejét, illetve hogy mire költi a zseppénzét. Az előadás során már többször említettem, ugye, hogy a szülők ismerik a legjobban a gyermeküket, amiről viszont még nem esett szó, és nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy a kommunikáció az alapja minden társas kapcsolatnak, kifejezetten a kiskamaszokkal és kamaszokkal folytatott kapcsolat során, hiszen nagyon fontos, hogy kialakítsunk egy olyan bizalmi kapcsolatot velük, hogy minden esetben, még ha helytelen dolgot hajtanak is végre, tudjanak kihez fordulni. Ezt a bűnmegelőzési előadásaim során a diákoknak is el szoktam mondani, hogy mindig bízom abban, hogy van egy olyan személy, akik neki a bizalmasuk, és bármilyen esetben tudnak hozzáfordulni. Mindig elmondom, hogy nagyon reménykedem abban, hogy ez elsősorban az édesanyjuk és édesapjuk, de, mint korábban is említettem, életkori sajátosságból lehet, hogy éppen nem a szüleikkel kívánnak megbeszélni bizalmi dolgokat, akkor is azt javaslom, hogy mindig legyen egy olyan felnőtt személy, lehetőség szerint 20 pluszos személy, akihez tudnak fordulni, lehet ez egy tanár, egy edző, egy nagynéni, egy családbarát, mert én úgy gondolom, hogy sok esetben a tragédia, amit a korábbi dia mutatott, hogy milyen hatásai lehetnek például a kábítószerfogyasztásnak, ez megelőzhető, hogyha van a gyermeknek egy bizalmi kapcsolata, és ezt meg tudja osztani valakivel. Ugye korábban már említettem ezt a generációs különbséget, ugye ez egy nagyon felkapott dolog mostanában, generációkutatók szoktak erről beszélni, ez nem az én posztom, de azt gondolom, hogy hatalmas a szakadék a szülők és a gyermekek közt, talán sokkal nagyobb, mint régen volt a fiatalok és a szüleik között, tekintettel arra, hogy az online világ nagyon elterjedt. Ezért én azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy megismerjük az ő világukat, és nem a gyerekek fognak nyitni a szülők felé, ez úgy gondolom, hogy a szülők feladata, és egy lehetőség is arra, hogy azáltal, hogy érdeklődnek az ő úgymond világuk iránt, közelebbi bizalmi kapcsolatot lehet kialakítani velük. Nem győzöm elégszer hangsúlyozni, hogy a hobbi mennyire fontos a diákok életében, erre nekik is mindig felhívom a figyelmüket, legyen az akár sport, művészet, művészeten belül zene, tánc, de lehet kézműveskedés is. Nagyon fontosnak tartom, hogy megtalálják azt a hobbit, mely kitölti azt az űrt, hogy ne gondoljanak arra, hogy nekik droghoz kellene fordulni, hiszen azt elmondhatjuk, hogy aki droghoz fordul, az biztosan az életében valamilyen űrt próbál kitölteni. Illetve, mint korábban is említésre került, ugye nagyon fontos a bizalmi kapcsolat a szülőkkel, és a szülőknek nem feltétlenül az eltiltás kell, hogy eszköz legyen, mindinkább a kommunikáció, a beszélgetés. Ezen a dián látszik 3 telefonszám is, amelyet igénybe lehet venni. Ezek éjjel-nappal hívható telefonszámok. Én személy szerint a Magyar Lelki Elsősegélyszolgálatot nem ismerem, azonban a kék vonalt mindenképpen ajánlom, hiszen nagyon jó szakemberek vannak a vonal másik végén. Tehát mint a korábbi bizalmi kapcsolatot említettem, ha netalántán valakinek nem lenne a gyermekének ilyen bizalmasa, akkor nyugodtan meg lehet neki is adni ezt a 116-111-es telefonszámot, ahol hogyha elakadása van, kérdése van, elkeseredett esetleg a gyermek, akkor nyugodtan fel tudja hívni ezt a telefonszámot, és biztosan segítő szakemberek fognak válaszolni a hívására. Ugye korábban említettük, a drog témakörébe tartozik, halmazába a dohányzás is, ugye ez legális drognak minősül Magyarországon. Ugye a dohányzásnak évtizedekre visszamenő múltja van, tudjuk a káros hatásait, tudjuk azt is, hogy nagyon erős függőséget okoz, és nagyon nehéz a leszokás. Ugye régebben a dohányzás egy felkapott dolog volt, a 90-es évektől kezdődően mindenhol lehetett dohányozni, a vonatokon, a repülőgépeken, az éttermekben, és otthon is azok a szülők, akik dohányoztak, kendőzetlenül rágyújtottak akár egy közösségi helyiségbe, mint a nappali és a konyha. Én azt gondolom, hogy ez a klasszikus dohányzás nem vonatkozik a mai fiatalokra, mert rájuk inkább ezek a szerek vonatkoznak, az elfbár és a pokobár. Én emlékszem rá, hogy 2021-ben
robbanásszerűen jelent meg tavasszal az Elfbár, ami a bal felső sarokban látható kis rudacska, manórud, és meg annyi kifejezés van rá. Akkoriban nagyon sok iskolában találtak ilyen tárgyakat diákoknál. Ezek a termékek abszolút úgy jöttek a piacra, hogy a fiatalokat célozzák meg, színesek, nagyon jó illatuk van, nagyon gyümölcsös ízük van. Tehát sok esetben ezt a diákoktól hallva ők azt gondolták, hogy akár még egészséges dolgot is cselekszenek, hiszen gyümölcsöt szívnak, úgymond. A veszély a klasszikus dohányzással szemben ezeknek a termékeknek, hogy ugye, mint mondtam, 2021-ben robbantak be Magyarországra, nincsen egy hosszú távú múlt, hogy valójában mit is okoznak a szervezetnek, az biztos, hogy teljesen más mechanizmuson működik, mint a klasszikus dohányzás, és az is biztos, hogy még a klasszikus dohányzásnál egy láncdohányos 3-4, maximum 500 cigaretta után elnyomja a cigarettát, mert betelik a szervezete a nikotintól, és ő ezt érzi, és utána hagy egy kis szünetet magának. Ezeknél a termékeknél nem érzi a fogyasztó, hogy hol van a határ, és akár egy ilyen kis rúd elszívásánál 300 szálnyi cigarettában lévő nikotint tud a szervezetébe juttatni, amely már akár azonnal is mérgezéses tüneteket okozhat. Az alkohol is a legális drog kategóriájába tartozik. Ugye az első dián láthatták, hogy a diákoknak, a felmérésben résztvevő diákoknak közel 40%-a volt már egyszer részeg az életében. Ez mindenképpen egy magas számnak mondható, én azt gondolom. Az alkoholfogyasztás hasonlóan a kábítószer fogyasztáshoz növeli az önbizalmat, a csordaszellem során a kipróbálást gyakran azért hajtják végre, hiszen hogyha kimaradnának, akkor úgy éreznék, hogy nem lennének teljes értékű tagjai az adott csoportnak. Az alkoholfüggőség jelei hasonlóak a kábítószerfüggőség jeleivel. Én azt gondolom, hogy a szülők könnyebb helyzetben vannak talán az alkohol esetében, hiszen a szagok elég árulkodóak lehetnek, illetve ugye az üres alkoholos üvegek is mutathatják azt, hogy valami probléma van a gyermekkel. És most szeretnék Önöknek megmutatni egy kisfilmet, melyet az Országos Rendőrfőkapitányság és a Nemzeti Bűnmegelőzési Tanács közösen hozott létre, a Z-generációról szól. Átlagos 16 éves vagyok. Z-generációs fiatal, hiszen 1995 és 2009 között születtem. A szüleim azt mondják, nehéz velünk. Náluk másként volt. Én meg nem értem, hogyan tudtak internet, YouTube, Snapchat és TikTok nélkül létezni. Én a kortársaimhoz hasonlóan már 17%-kal több időt töltök a kommunikációs eszközök előtt, mint például 3 évvel ezelőtt, ami azt jelenti, hogy naponta körülbelül 4-5 órát töltök képernyő előtt, vagy olykor kicsit többet. Ami online, az pedig nem valóság. Hát persze, hogy utálom, ha megszólítanak az utcán vagy a boltban. Miért nem lehet mindenre egy applikáción keresztül válaszolni? Kiválasztom, mit akarok és mit nem. Mint egy gyors étteremben is kész. A társaknak való megfelelés fontosságát a szüleim is ismerik kamaszkorukból, de én már nem tudom elkerülni a kihívásokat, hiszen számtalan platformon jönnek szembe, és az is nyilvános lesz a neten, ha nem merem bevállalni. Ha egy nap korábban aludnék el, lemaradnék a lényegről, lúzer lennék, hiszen számunkra az élet éjjel kezdődik, ekkor dumálunk, játszunk. Persze másnap fáradt leszek, de aki lemarad, kimarad. Persze, látom a haverokat, ismerősöket, milyen menők, menő helyeken járnak, menő dolgokat csinálnak, és én is szeretnék ilyen lenni, ilyen fotókat kitenni. De nincs rá lehetőségem, mert feszült és dühös leszek. Az online játékok lekötnek, gyorsan érek el eredményeket, nincsenek hosszasan leírt szabályok, nem nyafognak, akiket leszorítok az útról, vagy lelövök a cél érdekében. Amúgy is, gyakorta zombik, mit érezhetnek? Viccelsz? Megbeszélni valakivel a dolgaimat? Gyakorta dumálunk a haverokkal, akár hajnali 3-ig is. Igen, írásban, így egyszerűbb. 2-3 emoji, és vágják, mi a véleményem. Amúgy meg mi a baj azzal, ha kiteszek, vagy kiírok néhány merészebb dolgot? Elmondom frankót egy kommentben. Rengetegen csinálják. Miért pont velem lenne a baj? Sokan támogatnak. Ha 1-2 arcnak nem tetszik, az inkább az ő baja.
Sok mindent látok, hallok a neten, az egész nap is kevés lenne, hogy minden érdekességet elolvassak, vagy megnézzek. Nehéz a suliban, ha nem vehetem elő a telómat. Persze, vannak keményebb dolgok is, de nem gondolkodom rajta sokáig, mert szinte azonnal jön valami vicces is. Persze, hogy én is használok filtereket a képeimhez. Na, hogy csak a szuper dolgokról posztolok. A nyomorom senkit sem érdekelne. Amúgy meg azt hinnék, hogy egy vesztes vagyok, ha megtudnák olykor mit érzek. Mi volt a suliban? Kérdezik otthon minden nap. Mondom, matekon dogát írtunk, szerintem pró voltam. Máté persze most is elég noob, de kopizott. Béla elég száni volt, átnézte a padokat, azt hitte talán némi gandzsát. Volt rendesen. Suli után gengeltünk, de nyugi, nem volt IHB. Most meg megyek, kell egy kis chill. Erre megkérdezik az ősök. Akkor most Béla lett influenzás, vagy a Máté? Na, köszi az interjút. Volt az osztályban egy lány, aki fura szövegeket, videókat rakosgatott ki, amik arról szóltak, hogy milyen rossz hely ez a világ. Azt gondoltuk, érdekesen látja a dolgokat. Később kiderült, komoly bajban van. Már késő volt. Az életem? Egy napom? Pörgés, rohanás, milliónyi info, elvárás, számonkérés, meg nem értés, kritika. Feszült vagyok-e? Igen. Az előadásom részét képezi az iskolai előszak is, mely akár bullying néven már elterjedt a magyar nyelvben is. Ugye a magyar jelentése bántalmazást jelent. Több fajtája van, melyet láthatnak az adott dián. Én azt gondolom, hogy ezek nem új keletű dolgok, ezek már régen is léteztek, talán annyi különbséggel, hogy régebben ezt még piszkálódásnak hívtuk. Én azt gondolom, hogy sokkal fontosabb ennél, hogy beszélgessünk a cyberbullyingról, a cyberbullying és a bullying közti különbségről, ugye, mely az online térben elkövetett bántalmazás és az offline térben elkövetett bántalmazás. Nagyon sok különbség van a két bántalmazási forma között, de azt gondolom, hogy egy, ami nagyon fontos és kiemelendő, az az időbeli hatály. Még az offline térben, tehát a valós jelenben elkövetett bántalmazás mindig egy adott területre vonatkozik, egy adott közösségben hajtják végre, legyen az egy iskola, egy játszótér, egy sportközösség, egy művészeti szakkör, de ott, hogyha a gyermek, az áldozat hazamegy, akkor például megszűnik ez a bántalmazás, és ki tudja pihenni magát, ki tudja adni az érzéseit, fel tud töltődni. Az online térben elkövetett zaklatás, bántalmazásnak az a veszélye, hogy 0-24-ben zajlik. Mint a kisfilmben is láthatták, ugye, hogyha valaki nincs jelen online, az nem is létezik. Tehát a mai fiataloknak nagyon fontos az online jelenlét, nem tudják elvágni teljesen azt a kapcsolatot, és egyre több és több social media platformokon vannak jelen, tehát az elkövetőknek is egyre nagyobb teret engednek, vagy akár az online játékokról is beszélhetünk, egyre nagyobb teret engednek annak, hogy minél több helyen érjék el őket, és hogyha ez 0-24-ben történik, ez a zaklatási forma, az nagyon megterhelő a szervezetre, és mint a kábítószer fogyasztás hatásainál láthatták a PPT-n, hogy milyen súlyos következményei lehetnek, én azt gondolom, hogy a bántalmazásnak is hasonló lehetséges tragédiái lehetnek. Hogy milyen típusai is vannak a cyberbullyingnak, az látható a mostani dián. Fontos arról beszélnünk, hogy melyek azok a legtipikusabb esetek, amikor a gyermekek bántják egymást. Ugye van az, amikor saját profillal vállalják az arcukat, és úgy követik el a bűncselekményt. Nem tudom, hogy önök hogy vannak vele, de én megdöbbenve tapasztalom nagyon sok esetben, különböző csoportokban, hogy felnőtt emberek is milyen hangnemben tudnak egy-egy poszthoz hozzászólni sajnálatos módon. Ez azt mutatja, hogy az online térben sokkal bátrabb mindenki, ugyanez igaz sajnos a diákokra is. Tehát még ha vállalja is az arcát, hogy ő bántalmazó, akkor is sokkal keményebb és kegyetlenebb dolgokat tud mondani az áldozatnak, mint hogyha azt szemtől szembe tenné. Van a másik módja, amikor feltörik valakinek a profilját, és más nevében hajtják végre
a zaklatást, illetve a harmadik, hogy létrehoznak egy álprofilt, ugye az AI segítségével ez könnyűszerrel megvalósítható bárki számára, és úgy követik el. Nagyon veszélyes, és nagyon fontos, hogy itt is a kommunikációval, a bizalom kialakításával odafigyeljünk a gyermekünkre, tudjon nekünk beszélni arról, hogy mi történik vele az online világban, hiszen a 90-es, 2000-es években, akik akkor voltak fiatalok, ez igaz volt, hogy amikor otthon volt a gyermek a szobájában, akkor a szülő biztonságban tudhatta őt, de ez változott. Az online világ térhódításával most már nincsenek biztonságban azok a gyermekek, akik zárt ajtó mögött a szobájukban ülnek, hiszen az online térben rengeteg bűncselekmény várhat rájuk, és ez a mi felelősségünk, hogy észrevegyük. És hogyha az online világról beszélünk, nagyon fontos megemlíteni, én azt gondolom, hogy ha online térben elkövetett bűncselekmény áldozata lesz a gyermek, akkor készítsenek képernyőfotót, mentsék azt le mindenképpen. Itt ajánlanék egy nagyon hasznos weboldalt, a biztonságosinternet.hu, mely egy bejelentő felület. Jobb oldalon felül van egy bejelentés gomb, arra rákattintva egy űrlap segítségével elküldi az adatokat, és ez rögtön a hatósághoz fog befutni, illetve megtehetik a feljelentést az adott rendőrkapitányságon, akár ügyfélkapun, e-mail formájában, vagy személyesen. Az utolsó dia első pontja, amit nagyon fontos, én azt gondolom az egész előadásom során hangsúlyoztam, a kommunikáció a gyermekekkel, hiszen hogyha bizalmukba férkőzünk, ha bizalmasuk leszünk, és megosztanak velünk minden történést, ami számottevő lehet az életükben, akkor én azt gondolom, hogy a tragédia mindenképpen elkerülhető.